Hoppári! Hát de furga vagy, majd de fürge vagy. Nyugi, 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 semmi baj nincsen. Semmi baj. Na. Hopp. Jó, sziasztok! Látjátok, ezzel meg kell küzdeni, mint egy kis kutyussal. Főleg milyen súlyban van, remélem nem fog most már elszaladni. Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és úgy döntöttem, hogy szemléltetni fogom egy videóban egy nyúllal, ugyanis a következő része a nyulak betegségének a fül sevesedés, és éppen ezért legjobb megoldás, hogyha mutatom is, hogy hogy alakulhat ki és mire kell figyelni. Először is beregszászi nyúltenyésztő vagyok, 2007 óta foglalkozom nyulak tartásával, és 2015 óta tenyésztem is őket. Amennyiben még új vagy a csatornámon, kérlek iratkozzál fel, nyomj egy lájkot, hogyha tetszett, amit mondok, vagy amit mutatni fogok. Ugye a nyulak betegsége sorozatot már ez a 4. rész lesz. 3 részt már tárgyaltunk, az egyik a mixomatózisról, a pestisről, a kokci, máj és bélkokcidózisról, most pedig a fülsevesedés, tehát a nyulaknak a fül atkája. Ugyanis ezt a betegséget, ami itt szokott megjelenni, nyugi, ezt elsősorban egy atka okozza. Érdemes, mikor nyulat vásároltok, megnézni a fülét, és megnézni, hogy nincs-e benne valamilyen seb kinézetű akármi. Napokban írt rám egy fiatal ember, és jelezte, hogy nagyon meg van ijedve, mert a sebesedés már elég szépen a fél fülét már beborította. Éppen ezért kérte, hogy mi a helyzet, menthető-e, vagy pedig le kell vágni. Én elmondtam neki, hogy semmi oka nincs az aggodalomra, nyugodtan kezdj el kezelni, ha nincsen kéznél megfelelő gyógyszer, és amit tudok javasolni, ez egy ilyen olajos szer, az a neve, hogy amitrazin, vagy amitrazin plusz, ez mi nálunk így hívják Kárpátalján, de Magyarországon is hasonló amitrazin összetételű szereket lehet találni, esetleg megkérem a magyarországi nyulászokat, aki már használt hasonlót fülsevesedésre, hogy írja be, hogy ő mit használt. De lényeg az, hogy ezt be kell ide szépen csepegtetni a fülbe, 2-3 cseppet az ujjoddal vagy egy fülpiszkával be kell óvatosan kenni, már lépne megint lefele, be kell kenni, és akkor minden gond nélkül hagyni mind a 2 fülébe természetesen, így mélyen. Ő akkor majd elkezd így rázni a fülét, és hogyha véletlenül fel van a sebesedés, már ideig jöve, akkor az egészet le kell kenni. És hagyni kell 2 napig, 2 naponta megint bekenni, ilyen 3 kenés után ez ki fog száradni, és el fog tűnni, mert a fülatka az beleeszi magát a nyúlnak a fülének a belsejébe, tehát oda a hártya alá, és ott szívja ki fel az állatnak a vérét. Amúgy tud komoly problémát okozni olyankor, amikor már nagyon el van szaporodva, mert bele elérheti az agyát a nyúlnak, és bele is pusztulhat simán minden gond nélkül. Jó van, semmi baj nincsen. Látjátok, ő már régen volt simogatva, úgyhogy most nagyon érzékeny, de őnek is itt, ahogy simogatom, a hátán felfedeztem egy ilyen csomósodást a szőrbe, és ez is lényegében egy ilyen atkaszerű lény okozza, úgyhogy ő is most kapni fog egy oltást. Tehát ezt a fülsebesedést lehet gyógyítani, mint említettem, ezzel az amitrazin alapú olajjal, viszont teljesen megelőzhető vagy kezelhető egy Invermectin nevű szerrel. Invermectin, Brovermectin. Keressetek rá az interneten. Fontos róla tudni, hogy nagyon-nagyon keveset kell bőr alá beszúrni. Én ide a nyakába javasolnám, hogyha összecsiptetitek, és így a bőr alá kb. Egy ekkora nyúlnak egy, hát durván 1 ml bőségesen, és ezt meg kell ismételni 30 nap múlva. És ha igazán jó akartok eljárni, akkor megint 30 nap múlva még egy oltás. Tehát ez 3-szor ismételteti önmagát. Viszont az mindenféle férget, tehát ezt az atkát is, már megint menne, kifogja szépen a nyúlból az ürülékén, majd fogjátok látni, hogy el fogja távolítani, és amikor hullik a szőre a nyúlnak, tehát nem ősszel, amikor vedlik, vagy
tavasszal is néha szokott vedleni, akkor itt a nyakán jelenik meg elsősorban a szőrhullás, itt ennél is látszik, tehát be is fogom oltani, és ilyen főleg nem fehér nyúlnál, hanem akár sötét színű nyúlnál, vagy szürke nyúlnál nagyon is látszik ez a szőrhullás. Na, adok neked egy kis almát, hát ha megnyugszol. Mit szólsz egy kis almához, na? Úgyhogy megjelenhetnek ezek bárhol a testrészén, ezek az atkák, és még egyszer mondom, nem kell tőle félni, mert egyszerűen csak kezelni kell, vagy be kell oltani. De viszont a fiatalember jelezte, hogy nincs otthon semmiféle ilyen szer, állatpatika messze van, és hallottam különböző praktikákat. Van, aki gázolajjal csepegtet a fülébe, ami szintén eléri ezt az eredményt, és vagy házi olajat kever össze gázolajjal, csemisprét fúj bele. Én azt mondom, hogy ezeket meg lehet csinálni, de felesleges. Hát a gázolaj eleve nem arra való, hogy a bőrünket vagy egy állatbőrét kenegessük vele, úgyhogy ezt javasolnám kihagyni. A sima, egyszerű étolaj, hogyha nincs más, az tökéletesen megfelel. Tehát ugyanúgy nagyon szépen vékonyan bekenni a fülét, csak annyi, hogy naponta kellene kenegetni, és az durván 2 hét alatt hozza meg a teljes letisztulást, például a füléből, de nem hatásos természetesen a szőrhullásra. Tehát attól még az Ivermectinnel vagy Brovermectinnel ugyanúgy be kell oltani a nyuszit. Még előjöhet az ilyen nagy nyulaknál a talpfekély, a talpfekélyesedés, és ami fontos, hogy arra kell figyelni, hogy minél vastagabban legyen alom alátéve, és ne legyen olyan éles dolog, ami kikarcolja, mert ez a nyúl jelenleg, ha megemelem, ez több mint 8,5 kg körül van, olyan szerintem közelebb van a 9 kg-hoz, tehát ő, hogyha ezen ugrál, ezen a súlyos testen, és van egy éles rész, akkor nagyon könnyen ki tudja a sarkát hasítani. És amíg megfigyelitek a nyuszit, akkor itt a szemeinél is látszik, az is őt vettem először, a könyhullás. És ott látszik is, hogy bele karmolt magának. Ez sok esetben húzat is okozza, de ugyanúgy visszavezethető ezekre a férgekre, atkákra, mert ezek kiválasztanak, mikor bekerülnek az állatba, ezek kiválasztanak egy bizonyos ilyen izgatószert és viszketést adnak a nyúlnak, és a saját karmával képes belenyúlni, és lényegében ezt a sebet, amit itt láttok a szemén is, itt a sarkába, ezt ő okozta saját magának. Tehát ő most pont az a példány, és jó is, hogy őt vettem elő, akit sürgősen kezelni kell. Nem hozza vissza a videó, de itt a szőrén, itt ha jól megnézitek majd, itt látszik is, hogy milyen állapotban van a szőre. Itt már elindult egy ilyen korpásodás, és nézzétek, hogy hullik a szőre. Ezek a problémák szinte soha nem jönnek elő burgundivörösnél és pannonfehérnél. A szinte soha az nem jelenti azt, hogy soha, de ők náluk inkább kevésbé jön elő, inkább a német óriás, vagy azok a fajta nyulak, amelyek német óriás keverésben vannak, ott rendszeres problémát jelent. Érdemes a ketrecet is, ilyenkor, ha ilyen probléma felütötte a fejét, akkor tehát különböző szerekkel, hogy is mondják, tehát megtisztítani, és nem jut eszembe a szó, de majd odaírjátok, hogy teljesen, mint amikor a WC-t is ugye a baktériumok ellen lekezeljük, tehát ugyanúgy, bocsánat, csak nem jut eszembe a szó tényleg. Nagyon hirtelen jött ez a gondolat, hogy megcsinálom ezt a videót, nem készültem fel olyan szinten rá, de én úgy gondolom, a lényeget átadtam nektek. A lényeg az, hogy ne ijedjetek meg, ne parázzatok, és hogyha szeretnétek ezt elkerülni, akkor mindenképpen megelőző oltásokat ugyanúgy lehet ennél a nyúlnál adni. Tehát ott a fiatalabbakat is, ugye, például ott egy német óriás, ha a kamerában látjátok, ott van 3-6 darab is. Én őket szoktam fél évente ezzel az Ivermectin szerrel leoltani, tehát ismétlést is megadom nekik. Úgyhogy most nem csak ezt fogja megkapni, hanem minden más ilyen német óriás nyulam előre. Hát ennyit röviden és tömören. Visszateszem. Na gyere! Hoppá! A
bármi kérdés felmerült az elhangzottakkal kapcsolatban, akkor kérem írjatok kommentet, és igyekszek mindenképpen válaszolni. Sziasztok!